nagyon örülök ismételni lettem hozzátok. Tavalyiak emlékeznek, akkor még olyan változókat voltam, mert hát elszállt fölöttem, akkor öregszem, és hát szerencsésre azért ezek a doktorok összedolgoztak, fókusztak, úgyhogy jelentem a milyen tiszteletet. Kicsit jobban érzem magam az idén, mint a közelmű ünnepek kellemesen fognak eltelni. Hallottam olyat, hogy már gondolkodnak a barátaitok arra, hogy kellemessé tegyék az ünnepeket, és remélem jól is fog sikerülni, és társaimmal leszek ebbe, hogy ez jól sikerüljön. Azt is hallottam Meseországból, hogy készültetek a mai napra, úgyhogy akkor, mivel én most már sokat beszéltem, és azért nem akarok, így átadom nektek. Akadt olyan pajtás, nem mondok neveket, ki minden gyűjtött, csak nem az ötösöket. Volt ki a leckéjét, óra előtt írta, van kinek a könyve, csupa irka-firka. A rajtgyűlésekről sokan elmaradtak, helyette a téren vígan futballoztak. Persze nem jól teszem, hogy mást említek, az én lelkemet
Bevallom télapó, nem tettünk meg mindent, de évvégére nem lesz hiba, hidd meg. Mindjárt fogadjunk úttörő szavunkra, megjavulunk mind, és megjavul a munka. Ebben a reményben töltsd az estét nálunk, neked és magunknak békességet kívánunk. Jár a fagy kopogós, kipikó, kopogós. Ember is diderek, toporok, táncotok. Jár a fagy kopogós, kipikó, kopogós. Gábor Andor esik a hó. Ablakokon jégvirágban, művészkedő hideg csipte, dombrejtőjén fogol Duna, falvakon bobó csipke. Képzelhetsz ennél szebbet, szemnek, szívnek, ékesebbet. Ékesebbet, édesebbet, ennél békességesebbet. Élni ilyen környezetben, ó milyen szép.
hosszabbítja. Egy hét múlva visszatalál, azt hazudja sokat kasszál. Utána ki is derül, hogy otthon motorral repül. Egybár meg is kérdi, hogy csináltad ezt a stiklit. Péterként azt feleli, unom már a makmocai szárat. Én és István követünk az otthonunkban, mi a sokot tőlük a városban. Szívem kicsudul a bánattól, búcsút kell venni babájától. Sprenger András eltávozott 70 hétvégén a hízott disznót bedögte. Közben biztosi partnerekére nézett, így a hét elején nem látta őt az úszóban. Fekete Péter zsivány gyerek. Fogad mosni ő nem szeret. Elrébb mondja már a csoport, büdös a szárte kopszor. Gyere Lajos nagyon dolgos, olyan, mint egy hőkolompos. Elkapték a munka, teszünk a kazárnába. Társadalmat kell csinálni, Lajosunk már megint